Köszöntöm nézőinket, a Bucsai II. Rákóczi Ferenc Általános Iskolában vagyunk. Polgármester úr, Králics Jánossal beszélgettünk, hiszen egy nagyon szép beruházás fejeződött be az iskolában. Ma volt ennek az ünnepélyes átadása. Mi is ez pontosan? Az a helyszín, ahol most jelenleg vagyunk, ez az általános iskolánk, és itt konkrétan egy mosdó felújítás valósult meg. Az elmúlt hetek, hónap eseményei között szerepelt az, hogy az Unilever cégcsoport vagy a cég felajánlásából több olyan építőanyag és támogató került a látókörünkbe egy országos programsorozat kapcsán, ahol a mi igényeinket, a mosdófelújítással kapcsolatos igényeinket 5 támogatható mosdóként kiválasztották, és ez a mai esemény ennek az ünnepélyes átadása, ahol most itt éppen vagyunk. Aranyi László, az Unilever Magyarország Kft. Képviselője, aki segítette az álmokat megvalósítani ebben a Bucsai Általános Iskolában. Miért tartották fontosnak ezt a programot elindítani? A Domestos márkának az egyik fő célja, hogy felhívja a figyelmet a higiénának a fontosságára, illetve a higiénáról való nevelés fontosságára már gyermekkorban. Ezért ebben az évben a Domestos márka eladásából arra fordítottunk figyelmet, hogy általános iskolai mosdókat újítsunk fel az ország több részén. Összesen 5 általános iskolába újítottuk fel a iskolai mosdókat, több mint 700 gyermek higiénés feltételeit tudtuk ezzel javítani idén. Itt elhangzott igazgatónő részéről, hogy ez szinte egy csoda és egy álom és egy mesevilágként élték ezt meg. Azt gondolom, hogy fontos az önök feladata, és az is, hogy ezt fölvállalták. A vállalatunknál a termékek, márkák értékesítése és fogyasztókhoz való eljutatása mellett nagyon fontos szerepet játszik a társadalmi felelősségvállás. Több programunk van, az egyik ilyen program például a Domestos iskola megújítási program. Terveink szerint szeretnénk következő évben is folytatni. Úgy látjuk, hogy ez az összefogás, a mi általunk kezdeményezett akció egy széleskörű összefogássá tudott változni, és mind az önkormányzatok részéről, mind pedig a helyben dolgozó kis és közepes vállalatok részéről egy nagy támogatást kaptunk ez a programhoz, és így a mi adományunk összege az meg tudott hatványozódni a beruházás értékében. A Klebersberg intézmény fenntartó központtal dolgoztunk együtt az egész év folyamán, és előzetes felmérés, illetve előzetes igényfelmérés és rászorultsági alapon, illetve felújítási igény szükségessége alapon döntöttünk az iskolák mellett. Az nagyon fontos volt, hogy lehetőség szerint kis településeket válasszunk, és igazából ebben az évben mind az 5 iskola hasonló kis településen van országszerte. Sipos Imre helyettes államtitkárról beszélgetünk, hiszen a beszédében is elmondta, hogy mennyire fontosak azok a pályázatok, amelyek az iskolákat és az önkormányzatokat segítik, és gondolom, hogy az EMMI is nagyon szívesen csatlakozott ehhez a programhoz. Igen, ez így van. A Klebersberg intézmény fenntartó központa létrejötte óta, mint egy 5 milliárd forintot fordított az intézmények korszerűsítésére, felújítására, de természetesen minden külső támogatás jól jön, és fontos az, hogy a különböző cégekkel a kormány együttműködve a közművelési intézmény rendszer hálózatának fejlesztését, bővítését el tudja végezni. Úgyhogy ezúton is köszönjük az Unilever Magyarország Kft.-nek, hogy a Domestos programon keresztül egy olyan programot hirdetett, amely felhívta a figyelmet arra, hogy szükség van az intézményeknek a külső támogatására is. Ez a programhoz más cégek, adományozók is csatlakoztak, és így a minisztérium, a Klebersberg intézmény fenntartó központtal együttműködve került kiválasztásra az az 5 település az országban, amelyek kis települések, hátrányos helyzetű környezetben élő gyermekek járnak ebből az iskolákba, ahol nagy szükség volt ezekre a támogatásokra, és ennek eredményeként adhattuk ma itt át Bucsán a megújított mosdót, amelyet reményeink szerint a gyermekek örömmel fogadtak és használnak, ezzel nyilván a környezeti neveléshez, a higiéniai neveléshez is hozzájárulva. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!